Az elkövetkezőkben azt nézzük meg, hogyan kell elkészítenünk a házi dolgozatunkat. A CoSpace-en keressük meg a feladatot, házi dolgozat fx megadása címszó alatt. A CoSpace mindenkinek véletlenszerűen ad egy függvényt, teszt indításával lehet megnézni a függvényünket, ilyenkor érdemes feljegyezni a függvény képletét, a válaszhoz pedig beírni az EHO kódot. Befejezéssel bezárjuk. Magát a vizsgálatot a Winplot programmal végezzük el, az eredményt pedig egy Word dokumentumban rögzítjük. Vizsgálni. Miután elindítottuk a Winplotot, az ablak két dimenziót választva, vegyük föl a függvény képletét. A négyzetgyökjelet, hogy hogyan lehet beírni, azt az egyenlet függvénykönyvtárnál tudjuk megnézni, a négyzetgyököt, tehát SQR-rel tudjuk majd azonosítani. A függvény képletét egyenlet explicit megadási móddal vesszük föl, és itt mindenki a saját függvényét begépeli. Most írhatjuk, hogy 1,26. Tizedes pontot használjunk, mert alapjául véve angol verzióval van dolgunk. Osztva x-4-jel, tegyük zárójelbe a különbséget, mivel ezzel a különbséggel szeretnénk osztani az 1,26-ot. Plusz, most jön a négyzetgyökjel, amit SQR-rel azonosítunk, és zárójelbe tesszük a gyök alatti kifejezést, az x plusz 8-at. Zárójel bezárva, mert a négyzetgyökjelnek itt vége van, -1. Vonalvastagságát 3-ra állítom, hogy jobban látható legyen a grafikon. Be kell állítanunk a nézetet, ehhez egyrészt lehet a Page Down billentyűt használva kicsinyíteni az ábrán, nyilakkal lehet rajta mozgatni, illetve a nézet beállítás menüből is a sarkok beállítását közvetlenül is megadhatjuk. Például itt legyen -9 a bal érték, 20 legyen a jobb, -8 legyen a lent, fent az +8. Hát próbálgatás után előbb-utóbb megtaláljuk azt a beállítást, amivel a függvényünk egy elfogadható képet ad. Itt persze figyeljünk rá, hogy az érushelyek leolvashatóak legyenek majd, illetve a szélső értékek, és látható legyen a függvény menete. Kiírathatjuk a függvénynek a képletét is, a jegyzékablakban az egyenlet parancsal megjelenik a függvény képlete, illetve ezt az ábrát már át is tehetjük a Word dokumentumunkba, a fájl másolása vágólapra parancsal, és a Word dokumentumba egy egyszerű beillesztés parancsal elkészül az ábra, azaz képként beilleszti a függvényábrát a Wordbe. Biztonsági mentést érdemes közbe csinálni, függvény néven lementem az asztalra a függvényt, csak azért, hogy később bármikor még nem visszahozhassam. A diszkusziót tehát elkezdhetjük, miután elkészült az ábránk. Első lépésben az értelmezési tartományt kell megadnunk, ehhez nincs szükség a Winplotra, egyszerűen a képletből leolvashatjuk az értelmezési tartományt. Törtnél figyeljünk rá, hogy a nevezőben nem állhat 0, azaz az x nem lehet jelen esetben 4. A gyökös kifejezésnél pedig ügyeljünk arra, hogy a gyök alatt nem lehet negatív kifejezés, vagyis az x plusz 8 nagyobb egyenlő legyen, mint 0, x nagyobb egyenlő, mint -8. Mondhatjuk, hogy ennek a függvénynek az értelmezési tartománya -8-nál nagyobb egyenlő x-ek, kivéve a 4. 4-nél szakadása van a függvényünknek. Következő a monotonitás szélsőérték vizsgálat, egy menüben a szélsőérték menüpontot választva, érdemes az egyéb menüben a tizedes helyeket 2-re változtatni, és leolvashatjuk a szélsőértékhelyeket, talált egy szélsőértékhelyet 1,23-nál, függvényérték 1,58, látható, hogy ez a szélsőértékhely egy helyi maximum. Következő szélsőérték 7,13-nál található, függvényérték 3,29, ez pedig egy helyi minimumhely. Több szélsőértéke a függvényünknek nincsen. A monotonitás pedig ez alapján már leolvasható, -8-tól a függvényünk egészen 1,23-ig szigorú monoton növekvő, 1,23-tól 4-ig szigorú monoton csökkenő, aztán 4-től
7,13 szigorú monoton csökken, 7,13-tól végtelenig pedig szigorú monoton növekvő. Következik a konvexitás inflexiós pont vizsgálat. A konvexitás elég jól látható a grafikonról is, itt egy konkáv ívet vélünk felfedezni, itt pedig egy konvexet. De hogy van-e inflexiós pont, azt a programmal tudjuk megállapítani, illetve annak pontos helyét a program megadja. Ezt megtehetjük úgy is, hogy a jegyzékablakban kétszer deriváljuk a függvényünket, és utána a második derivált függvénynek vizsgáljuk a nullpontját, vagy egy ennél egyszerűbb megoldás, hogyha az első derivált szélső értékhelyeit vizsgáljuk. Lehetőségünk van a szélső értékablakban a derivált szélső értékhelyeit megkeresni, ami nem más, mint az eredeti függvény inflexiós pontja. Tehát inflexiós pontot találtunk 14,17-nál, itt a függvényérték 3,83. Következőre kattintva látható, hogy több inflexiós pontja nincsen a függvényünknek, vagyis a konvexitása -8-tól egészen 4-ig konkáv a függvényünk, aztán 4-től az inflexiós pontjáig 14,17-ig konvex a függvény, és 14,17-tól végtelenig pedig újból konkáv. Onnan tudjuk, hogy 14,17 után konkáv a függvény, mert egy inflexiós pontot találtunk, és ha előtte konvex volt, akkor értelemszerűen az inflexiós pont után konkávvá válik, vagyis 14,17-nál nagyobb x-ekre a függvényünk konkáv. Határértékek vizsgálata. -8-ban az értelmezés tartomány bal végpontjában egy jobboldali határértéket vizsgálhatunk, mivel itt jobbról folytonos a függvény, a futóponttal a helyettesítési értékkel megmondhatjuk a határértéket, beírom az x helyére a -8-at, ütök egy entert, és leolvasom, hogy a jobboldali határérték -8-nál -1,1, ahogy közeledek a -8-hoz, az x tengelyen, a függvényértékek közelítik a -1,1-et, tehát ő lesz a -8-nál a jobboldali határérték. A végtelenben vett határértéket a szemünkkel is láthatjuk, ez egy szigorú monoton növekvő függvény volt itt, tehát végtelenben a határérték végtelen, és 4-ben a szakadási helyen vizsgáljuk még a határértéket, itt baloldali határérték mínusz végtelen, jobboldali határérték pedig plusz végtelen. Abszolút szélső értéke ennek a függvénynek nincsen, mivel ez végtelenbe tartott, itt is, illetve jobboldali határérték 4-nél szintén végtelen volt, minden határon túl növekednek a függvényértékek, nincs legnagyobb függvényérték, ugyanígy abszolút minimum helye sincsen, mert minden határon túl csökkennek, azaz nincsen legkisebb érték, itt sincs vége a függvénynek, ez még tovább megy, tart a mínusz végtelenbe, tehát abszolút szélső értékhelyek ennél a függvénynél nem találhatóak, helyi szélső értékhelyek voltak, amit már korábban meghatároztunk, itt volt egy helyi maximuma, egy helyi minimuma. Értékkészlet. Értékkészlethez érdemes visszatekinteni a szélső értékekre, méghozzá az eredeti függvényünk szélső értékhelyeire, és ha az y tengelyen olvassuk az értékeket, amit a függvény felvesz, akkor mondhatjuk, hogy mínusz végtelentől egészen eddig az értékig, azaz 1,58-ig vesz fel függvényértékeket, majd ettől az értéktől, azaz 3,29-tól plusz végtelenig. Tehát az értékkészlet a 3,29, illetve az annál nagyobb y-értékek, és az 1,58 és annál kisebb y-értékek lesznek. Ezzel a függvényvizsgálat végére értünk. Sok sikert kívánok a saját függvényvizsgálatához!